a házban nincsen vége most a meccsnek. Véged van, ha minket a VL-ben összetesznek. Benzema az élen, neked vágja most a gólokat. Luis Figo meg a középpályán téged oltogat. Nos, hát sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Sziasztok srácok, elérkeztünk a várva várt pillanathoz. Online draftozni fogunk a mai napon, ha esetleg megtaláljuk ezt a lehetőséget. Azt mondja, hogy beváltjuk ezt a rettenetetlen 300 FIFA pontot, és már itt meg is kapjuk azt a rettenetes felállásunkat. Azt mondja, hogy hát itt nincs szélső, az nem nagyon tetszik nekem. Ez hülyesség, amúgy örökre ez lesz. 4-1-2-1-2 wide. Nagyon jó, elfogadjuk. És a csapatkapitányunk az nem lesz más, mint... Hát szerintem elhozzuk Nerest, az jó lesz nekünk. Következő CB pozícióba érkezik hozzánk, hát Christensen kapus pozícióba, nem lesz más, mint egy nagy kanál, Trötyi Forster lesz, tan pozícióba érkezik, hát ez beszarsz neki. Hát figyelj, itt ez a nő, ez elhozzuk Tónit, a nőnemű Tónit, RB pozícióba érkezik nekünk, hát beszarás van amúgy, ami történik. De a legjobb döntés az Gusto lesz, talán ő a leggyorsabb. Ellen pozíció, hát nem nagyon adja így ezeket a brutál lapokat. Elhozzuk ezt a japán fiút, és remélem semmi. Hát akkor rámegyünk a japán csávóra. Na, és akkor nem arra akartam menni, hanem a csatár pozícióba. Az első csatárunk az Kolo Muani lesz, és mi tudunk is neki kemit összerakni. Ja, Kolo Muani az első számú csatárunk, másik CB-be érkezik nekünk Upamecano. TDM, hát igen, itt vannak bajok szerintem, nem, ez se. Fabinho jön nekünk CDM-be, és a másik csatárunk, az nem lesz más, mint, hát ez nagy eresztés, hát elhozzuk ezt a Jessica Silvát, nagyon jó lesz nekünk oda, és LB-be pedig az utolsó kezdő izénk, az Davis lesz, na és akkor töltsük fel a padot, mondó vagyok, innen kezdünk. Ez, aha, hát ezt azonnal amúgy hozzuk a Rashfordot, csak szólok. Nagyon jó, hát megy is nekünk idefelé. Na, hát akkor ez már jól indul, a padfeltöltés. Hát ez gyerekek, hát ez mi van? Na figyelj csak ide. Nagyon erős, vagy egy Saka. Van itt ez a csávó a Liga 1-ből, hát azt mondom, mi sebessége van annak te? Jöjjön a Saka. Ezt azonnal be tudjuk ide illeszteni, nagyon jó, Premier League-es irányokba terelődtünk. Na, következő játékos. What? Benzema! Itt a mi Benzemánk, és a Dembélét el tudom hozni, sajnos Benzemát itt kell hagynom, és akkor a Dembélét meg átrakom ide. Mi az, hogy -5? Hát ez hülyeség, ja, hogy nincs ott chemistry, de jó. +1, Saka nem tud valami más pozíciót játszani? De Ervét, wow, de jó. Na mindegy, akkor Dembélé egyelőre padozik, aztán majd talán meghívjuk megmenteni a világot. Katarina Macario, érted? Nyilván tudom, hogy ki ő egyébként. Na, de nézzük a következőt, aki lehetne a francia ligás Machado, aki jön hozzánk LB-be, Davis helyett amúgy, ezt hülye vagy nem szedjük ki, jó van. Na, nézzük a kapus cserénket, hát ha a Ter Stegen örökre, Oblak, bármi, amit szeretné. És barszásunk az volt egy, elhozzuk Ter Stegent, Oblakot már úgy láttuk a csapatunkban, hogy tessék! Ez nem érdekel, most itt leugrunk a chemistryről. Na, akkor lehet az mondani, ilyen első perces csere lesz majd ott a Mendy. Ferland Mendy. Hát ezt nem tudom itt hagyni. De már annyi LB pozíciónk van, hogy hát ez hülyeség, már lőtt is a chemistry. Jó, következő játékosunk. Aha, itt ez a Joelinton. Leimer. Várjál? TDM-be német ligás, ott egy Bayernes. Ezt a Leimert elhozzuk szerintem. És az már ad 2 chemistryt. Következő játékosunk. Egy jó Mertens, az sose rossz egyébként, de van itt egy Frimpong, aki a német ligával jöhetne jobb szélre, mert ugye Mertens már úgyse tudnánk hova tenni egyébként. Na és akkor itt nagyon jó megcseréljük, fasza. Hát ez kár is volt kinyitni. Hát elhozom a Deulofeut, és az utolsó játékosunk nem lesz más, srácok, mint... Hát elhozom a Mertens, mert miért ne? Választunk egy rettenetetlen edzőt, az ad egy izét, chemistryt, és elkészült az összegzésünk. Saka, Katarina Macario és Ter Stegen a sorok közti legjobbak, és igen, és akkor mindjárt állítok egy kis tactics, aztán mehetünk is a csáva. Na és akkor srácok, elkészült a nagy taktika, és igazából úgy fog kinézni a helyzet, hogy Dembélé
Várj, most Saka milyen lábas először is, mert ezt most tudni kell, ez nagyon fontos információ. Ez ballábas, szóval itt ez most hülyeség, akkor Dembélé jön majd a bal oldalra hozzánk. Ja, úgyhogy nézzük is az első mérkőzést. No, hát az első csapatunk, ellenfelünk, hát igazából nem akarom elnagyképűsködni, de... És már mégis is a labda. Ferland Mendy passzol Kolo Muanihoz, aki indítaná Rashfordot, aki kapura lő, és megszerzi a vezető gólunkat. Ez nagyon veszélyes ez a gólöröm egyébként. Na, és hát 1-0-ról folytatódik a mérkőzés. Hát az a baj, hogy a női játékosok annyira nem ismerem, hogy szinte hihetetlen. Kolo Muani indul, ott indítanám Rashfordot, aki fejelhetne, és megszerzi a második gólunkat. És talán az ellenfelünk is lép, ennyi volt. Nagyon jó, megvan az első winnünk, srácok. Ezt soha nem kezdtük ennél jobban egyébként. Nézzük a következő mérkőzést. Srácok, addig szeretném elmondani, hogy ha esetleg tetszik a videó, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel, ha még nem vagytok feliratkozva. Hasonló tartalmakat várhattok majd itt ezen a csatornán. Ultimate Team, draft videók, karriermód, és még mindenféle hülyeség. Közben megtaláltuk a második ellenfelünket. Nos, itt a második ellenfél. Kepa a kapuban, Molina Alvarez, Lucas Paqueta, ott egy Depay, Rashforddal, Vini Juni, Dembélé, na ez már egy izgalmasabb meccs lesz, azt mondom. Kér is tud játszani az emberünk, és már meg is állt, akkor mi is megállítjuk ezt a meccset, és akkor ahogy mondtam, bejön ide Dembélé, és mehetünk is tovább. Csávókám annyit cserél már amúgy, hogy már lassan vége a mérkőzésnek, nem, egyébként csak vicceltem. Na, megkezdődik ez a rettenetetlen mérkőzés, a kapust már behúzták bőrbe. Vini Juni szeretné már itt az elején rögtön eldönteni a mérkőzést a pálya szélén, de sajnos onnan hát még nem nagyon rúgta gólt. Hát a csel az megy Juni, de ezt is megpróbáljuk itten levédekezni. Úgy, ezt már miénk is, nagyon jó. Kolo Muani táncol a labdával, és még meg is tartja, valószínűleg nem nagyon. Dembelénél a labda. Na, és akkor igen. Vinicius lőtt mellé, közben a szívroham kergetett egyébként. Hát ez egy nagyon erős. Ousmane Dembélé starts with Vinicius Junior in the wide areas, and in attack today, Memphis Depay starts alongside Marcus Rashford. Jaj, tehát mekkora kötényt húztunk amúgy? Ne erőtes már. Hé, hát ez mi? Ez tényleg miért? Hát ő 11-es kap az ellenfél. Én nem tudom, mi történt. Hát az a baj, hogy ez ennek a csávónak nagyon nagy előnyt fog jelenteni, ha véletlen nem védjük ki, de hát nem gyanítom én ezt a dolgot. Hát ha kilép, nem? Hát ha meggondolta magát, hogy nem rúgom én ezt a szabadrúgást el neked amúgy. Na figyelj, merre rúgja? Elmegyek egy jobbost. És kihagyja, hallod? És megszerezhetünk az első gólunkat. Ez utolsó emberével tudott szerelni, már pont nyomtam a lövést amúgy. Ajaj, de elmentem, jaj, de elmentem. Ó, bassza meg. Elrontottam, sajnálom. Azt nem nagyon kéne elengedni, de hát Rashfordot miért ne engednénk el, ugye? És megszerző második gólját is Rashford. De sajnos az ellenfél és nem a miénk. What the fuck? Na jó. Tehát itt kéne elengedni ezt a meccset. Rashford az most már értem miért kerül ennyibe egyébként. Na, hát meg is érkeztünk a második félidőbe. 3-0-val kezdi az ellenfél a második részét a játéknak. Dembelének közben itt a labda az én csapatomban. Kicsit jobban többet passzolni. Rashford lőhet kapura, semmi nem lett belőle, mert a kapus védett.
Hát ez életünk helyzete volt szerintem ezen a meccsen, de szerintem ez ennyi volt. Úgy, nagyon jó passzot ki. Di Maria jön egyébként a kapunk felé. És ezt így hatást tartani lehetne, ha tudnánk normálisan passzolni. Na de, Rashford törekszik a kapu irányába már megint, és egy nagyon durva... Most már megint miért kaptunk 11-est? Haló? Ide fogja rúgni? Tudtam, az előbb is oda akarta. Csak nagyon mellé lőtte a fiú. De hogy ezek a indokolatlan... Te... Na, hát akkor igazából be is szeretném fejezni a meccset. Na, hát csak hát ha valami rettenetten revárdokat tudunk megkapni, ugye? Hát ez nagyon erős, 3 olyan szarpakot kaptunk, hogy még nem is láttam ilyet. Nem baj, örülünk, nagyon jó. Nyitjuk a Silvert, mert az túl erős, hogy itt legyen. Nem is érdekel egyébként ez a Silver pak. Nagyon jó. Érkezzen a második pak, ez legyen a Gold pakunk. Óriási. Az egy Ziyech lesz amúgy, haló? Az még lehet, hogy ér is valamit, vagy már nem annyira? Nem, mert nem is ritka a csávó. Mi tavaly ez mondjuk milyen jó lap volt, ugye? Mit érez most? Komoly 700 zsetont. No, és srácok, az utolsó Reward pakunkhoz értünk, Premium Gold Pack. Nézzük, hogy mit tudunk nyitni ebből a pakból. Ez egy spanyol játékos CM és a Gironában, tehát semmi. Hát ez Alex Garcia, aki igazából fingom is, hogy mennyire jó játékos lehet, igazából. Na hát itt van nagyon tetovált nyakú gyerek, aztán, hogy igazából az így ennyi. Van itt egy Hunter, ami érhet valamit, ez fix 5000-é megy, hát az, hogy mit csinálunk, egy kis coint. Na hát srácok, akkor viszont szeretnék elbúcsúzni tőletek, köszönöm szépen a figyelmet, legközelebb találkozunk egy újabb draft videóban, addig is jók legyetek és sziasztok! Itt készülnek most a legjobb videók, így mondtam. Apakokból rosszat nem, csak mindig jót nyitottam. Navasszal nem bírtok, mindig megfogja a labdát. Iratkozzál fel és lájkod be most a csatornát.